Gyere velem és fedezzük fel együtt ezt a csodálatos alsópagoki házat, ami tele van lehetőségekkel. A nyugalom és rendezettség sugárzik már kívülről is. Precíz kialakítás, letisztult formák, időtálló minőség. A ház hőszivattyús fűtés, modern szigetelés kapott, így nem csak szép, hanem energiatakarékos is. A gondosan megtervezett kertben 8 féle szőlő, málna, kivi, dió, alma körte terem. Ízek, illatok, élmények minden évszakban. A telek bejáratánál időnként őzek is megjelennek, igazi vidéki varázs. 152 négyzetméteren 5 külön nyíló szoba, 2 fürdőszoba és egy külön konyha biztosítja a kényelmet. A belső terek világosak, szellősek, itt minden részlet a harmóniáról szól. Otthoni munkához is ideális, csendes, inspiráló környezet. A Balaton autóval pár perc, így akár munka után is csobbanhatsz egyet. A pince igényesen kialakított, kőburkolatos helység. A terasz pedig a ház lelke. Hívd fel, és megmutatom személyesen, hogy miért szeret mindenki bele, aki egyszer ide belép.